Sziasztok, nagyon sok szeretettel köszöntek titeket az EVE Online következő részében. Remélem mindenki emlékszik, hol hagytuk abban, mert ez ugyanaz a videó. Tehát igazából úgy döntöttem, hogy tovább folytatom a felvételt, egyszerűen. Tehát a hosszú 23 perces videó után most ezt is felveszem. De nem tudom, miről fogok beszélni. Elméletileg nem lesz olyan hosszú az út, tehát most még ugye ide repülünk. Hát itt voltunk, minden ide repültünk. Most pedig ide megyünk majd, ami hosszabb lesz, de most ez az áru. Bele fog férni a hajóba, ne aggódjatok. Ti úgyse aggódjatok, igazából most a csetre szerint Oké, nem fogom tudni kimondani, sajnálom. Tehát nincs szükségem a csetre, mert ez most nem olyan hű, de veszélyes terület. Ugye itt történt valami. Ezek micsodák? Ja, aszteroidák. Itt aszteroidák. Mi a szar? Aszteroidák. Aha. Előfordulhat, mert ez egy, mondom, ezt egy ilyen korp építette. Az megmondja, hogy miért vannak aszteroidák közelében. Máskor nem tudom elmagyarázni, csak az, hogy a játék fogta magát is, közelben lerakott egy aszteroidemezőt. Valószínűleg ez történt. Nekem sohasem lesz űrbázisom, az elárulom. Max, ha emberkékhez kerülök, nekem kell a chat, ez. Na nézzük. Fair, koi, fair. System station. 30. Aha, ez kell nekem. 37. 1, 2, 3, 8 millió. Szevasz. Hogy láttam, van egy másik is a systembe. Ezt is lehet, hogy ismerem. Látod, belefér, mondom, bele fog férni. Ismerem ezt az árut. Csak ezért trón belefér. Oh, wow. 14 ugrás, jól láttam. Jól láttam, hogy 14 ugrás. Írjátok a kommentbe, amíg fekete a képernyő, hogy hány ugrás. Majd biztos, belnézem. Na, kinek volt igaza? 14 ugrás, nekem volt igazam, király. Uff. És most szépen összevegyük. Itt a kis station, amit láthatjátok, szerintem tök szép. Remélem nem akadozik annyira a videó. Hú, de szépen csillog. Ja. Ja, igen, ez a kedvenc station, amit át fogunk repülni a belsején. Egy kedvenc területem. Kis fény van megcsinálva. Nem tudom, ezt még nyomom be, de benyomom. Kicsit felgyorsuljunk. Egy után le is állítom. Igen, most leállítom. És egyből bedomjuk a warpba. Ezt így kell csinálni. Mert ugye felgyorsítja, aztán, tehát megnöveli a max sebességet, utána visszaveszi, és amikor visszavette, akkor pont annyi sebességed lesz, hogy benne ugye a warpba is, és megközben ugye a gyorsor hajó is. Szóval nagyon menő kis dolog, mert ha behagyod kapcsolva, akkor még tovább töltődik, de ha leállítod, akkor ugye visszaesik, és benne lesz a warpba. Jó kis dolog. Mert az ilyen szállítójuk, azok elég lassúak szoktak lenni. Ez pedig egy ilyen kis pajzsot hoz létre magam körül, még sohasem használtam. Mert általában mire használtam, nekem végem volt. Ja, ez már csak ilyen, mondjuk ilyen hajómat még szerintem nem lőtték le. Ja, és nem is tudom, hogy észrevettétek-e már, hogy a hajónak másmilyen skinje van. És le is állítom. Tehát most másmilyen skinje van a hajónak, nem fekete és narancsága. Még nem lettünk benne a warban, de nem baj, de benne vagyunk, amit lehet. Uff. Lehet pedig meddig, szóval most másmilyen a színe a hajómnak. Nekem tetszik, tehát olcsó volt igazából, 200 valahány ezer iszk, szóval Amar Trade Hubnál. Itt lehet skinneket is venni, ezek szerint. Úgy tudtok skinneket venni. Rámentek ugye itt a feszelésre. Ha betölti, és itt látjátok, tehát ezek a skinnek, tehát itt meg tudjátok nézni. Marketbe. És akkor meg tudom nézni, hogy mondjuk ezt a skint. Itt jelenleg nem árulják, de ha Amarba mentek, akkor biztos fogtok találni. És ugye nekem ez van meg. Oksi. Ja, szóval ez így működik. Szeressük az ilyesmit. Nagyon. Ja, meg ugye most van ilyen új invasion event, vagy micsoda. NPC-kkel lehet bunyózni, csak az NPC-k olyan erősek, hogy nekünk annyi, tehát én nem fogom megpróbálni velük a harcot. Ezt gyorsan le is állítom.
Mert ja, az nem az én kategóriám, meg sokan is vannak, szóval azért mások majd ott elszórakozhatnak velük, én nem fogok. Remélem amúgy mindenki még jól van, és nem unja nagyon a videót. Lehet meg kéne vágnom. Lehet le kéne állítanom. Végugránom. Megállítani. Vagy itt újra elkezdeni, összevágni. Nem szeretem a vágó programomat, bakker. Oh, meg vannak ezek NPC kalózok. Na, már ezért megérhet fölvenni őket. Itt. Miért nem tudom látni? Akkor így mutatom meg. Ja, ezek ilyen kis franszerek, tehát nagyon semmi értékük nincs. Tehát nem igazán minősülnek ki az hajónak. Furcsa volt, nem tudom, hogy sem micsoda. Elfelejtem benyomni a warp drive-omat. Micro warp drive. Hussany végig, leállítanak, és mindjárt ugrunk. Mindjárt ugrunk, nagyon relatív. Nem baj, előfordul. Abban a tudatban élek, hogy hát ha kicsit gyorsabban ugrik a hajóm, de valószínűleg úgy ugri gyorsabban, szóval... Max 2-3 másodperce, szóval nem nagy a különbség. Még 11 ugrás, húha. Húha. Nem gyenge, hallom, nem gyenge. Tehát most mit tudok tenni? Sajnos ez már csak ilyen, de ez még mindig egy nagyon biztos pénzforrás, tehát mindenkinek ajánlom, hogy foglalkozzatok ezzel, mert tényleg tök jó. Tehát ez ennyi, érted? NPC-ktől veszel, NPC-knek eladod a dolgot, szóval szerintem nagyon jó, nekem nagyon tetszik ezt csinálni. Persze mást is lehet bányászni, ilyesmi, csak ott ez szerintem jobban megéri, tehát itt azért az az 1,5 millió, 2 millió haszon azért az elég odaüt, meg jó is. Persze Glasgow Harvesting-nél sokkal többet lehet csinálni, csak az meg kell tölteni a hajót, ami rengeteg ideig, tehát rengeteg időbe kerül. És nekem még nem sikerült, mert még nem csináltam olyan sokszor. És veszélyes. Aztán persze, ha már megvan a skill, meg vannak ilyen hajóid, akkor megéri, mert tök mindegy, hogy elveszel az egyiket, veszel egy másikat, érted? Szóval én is majd megtöltök egy Glasgow Harvesting hajót, tehát egy Venture, abban van, tehát úgy a kicsi bányász hajó, ami nektek is megvan, meg nekem is, mert én is alfa vagyok. Azt megtöltöm gázzal, aztán meglátjuk, hogy mennyi pénz lesz belőle. Reméljük jó, de szerintem ez is úgy köbben ugyanannyit hoz haza, tehát ha ezt így 2-3 órán keresztül csinálom, akkor azért 10-20 millió simán megvan, szerintem. Meg attól függ a távolság, tehát ugye, hogy mennyit kell ugranom. Érted? Nem tudom, ez mennyire fogja, ez az ilyen 2 millió lesz, ez a Holurius szerintem. Szóval, ja, ez már csak ilyen kis dolog. De mondom, biztonságosabb, mintha más csinálnék, szóval. És azt úgy szeretem, mert magnetámat is elvesztettem, fensúrokat is vesztettem már el. Ó, ha mentek bányászni, low security-ben, tehát az ilyen piros színű területek. Sohasem hagyjátok egyedül a hajótokat, jó? Tehát sohasem AFK-oljatok. Mert lelövik a kalózok, mert az aszteroida mezőkön szeretnek kalózok mászkálni, akik lelövik a hajóitokat. Én is egyszer volt, hogy elmentem még inni, meg kajálni, addig gondoltam bányászik a hajóm, aztán puff, le volt lőve, mire visszaéltem. A kapszulával együtt, szóval tök jó volt. Szóval arra majd figyelznotok kell nagyon. Pillanat. Na, nagyon sok szeretettel köszöntelek titeket újra, kicsit megvágtam a videót, meg megzavartak, de nem baj, mert így nem kellett az unalmas ugrásokat végig mennéztek, és mutatok nektek egy trükköt, a warp drive trükköt, mert végül is igen, működik, tehát addig próbálgattam, hogy nekem is összejött végre, hogy hogyan tudtok szinte, hát sokkal gyorsabban ugrani egy ilyen hajóval, mutatom. Jól kell időzíteni az egészet, és akkor működik a dolog. Ha átugnunk kapun, megnyom ezt a gombot, hogy ne legyek, tehát az átszám az megszakad. Utána rányomok egyből az F1-re majd. Ez így egyből ide fog ugrani, erre a pontra, utána feltöltődik. Amint eléri, én leállítom, és meglátjuk, hogy összejönnek. Látjátok, egyből ugrik, mindjárt körbe megy.
nézzétek addig, hogy itt hogy, állok. Amint követ, én ezt leállítom, és bum, már is ugrunk. Látjátok? Egyből megy. Ezzel nagyon gyorsan meg lehet úszni egy támadást igazából. Tehát persze, figyelni kell, de ha így ugrasz, akkor sokkal gyorsabban elugrasz, és az azért jó, mert ha... Jó. Esélyed van a túlélésre, ezt mondom, hogy esélyed van rá, hogyha a kalózok nem vesznek észre időben nekem. Volt olyan, hogy esélyem se volt. Tehát 2 perc alatt odajött hozzám a másik hajó és bezabált. Hihetetlen gyorsággal odajött hozzám. Szóval... ezért mondom, de egy kicsi több esélybiztosítés. Hát gyorsabbak vagytok. Az meg mindig jó ebben a szakmában, úgymond. Mert nem mindegy, hogy milyen sok időt pazarlunk el egy ilyen szaron. Már elnézést az óért. Na mindjárt próbálok, hogy sikerül-e újra megcsinálnom. Hát élünk. Megyünk. Hát most nem sikerült annyira, mert... De így is sikerült, így is kaptunk egy tök nagy ugrást. Előnyben. Szóval... Oké. Okay. Szuper! Ah, túl sokáig tart, mire leáll az a baj. Nem állt le azonnal. Szóval megint... ez most nem volt olyan mértékben gyors. Ez még mindig ugyanaz a felvétel, megpróbálom majd normálisan összevágni. Nem tudom, hogy fog működni, mert nem használtam még vágásra a programot, szóval meglátjuk. Nem szívesen vágom meg, hogy őszinte legyek. Már megnézem egyáltalán, hogy megvágom-e. Jó, össze kéne vágni, de ha nem vágom össze, akkor... lenne egy rövid videóm, egy közepes videód és hosszú videóm. És feltölteni őket egymás után. Akkor... Oké, okay, most összejött, most működött. Akkor már is 3 napra biztosítottam volna videókat. De mindegy. Puff, és megyünk is. Au. Hát nem egészen. Na mindegy, akkor megvárja. Nem baj. Nem állt le elég gyorsan. Na mindegy, szóval mindjárt eladom, aztán vége lesz videónak. Nem tudom hány perc igazából, nem állítom magamnak egy különösebben stoppert, mert nincs ilyen pici stopperem. Az, tehát nem akarom ezt is telefonnal, mert akkor egy csomó ideig kéne nyomkodnom a hülye telefont. Na azt meg nem akarom. Szóval csak így oldom meg a dolgokat. Na mindjárt azért remélem láttatok a... Ugye a gombot a monitoromon is, szóval megy ez. Szóval remélem azért tetszett nektek ez a videó is, ez a trade run is. Mindjárt adjuk az árut. És bum. Igen, 300-ért a kamera, biztos, hogy 300-ért a kamera. Nincs jobb ár. Lenne. Messzebb. Itt csak ennyiért van. Mindegy, 290 valamennyiért vettük, szóval persze simán eladom. Szava! És most vagyunk 34 milliónál. Ja, 32-34, ja, látjátok. Működött, szóval köszönöm, hogy ezt a videót is megnéztétek, további szép napot mindenkinek, sziasztok!